Mindenkit szeretettel üdvözlök elsősorban. Každého pozdravujem a začnem. V maďarsky poviem a potom slovensky. Okay? Drága szüleim, drága családtagok! Talán a házasság, ahogy maga az élet is, nem csak a nagy pillanatokról, a legcsodálatosabbakról vagy a legszörnyűbbekről szól, hanem talán éppen az apró dolgok, mint például finom, de biztos kézzel vezetni, vagy vezetve lenni nap mint nap. Ezek azok, amik a legvékonyabb köteléket is megerősít. 50 éve kezdődött életetek nagy kalandja. Ma így 50 éve indultatok el a közös úton, ami életetek és családotok alapításában meghatározó volt. Ez az utazás csupa csoda, nevetés, együttérzés és szerető gondoskodás volt. 50 év munkasság, 50 év választásban de hát 18 ezen megtudta a hasonlítást együttés mindennel, amivel elváltunk. Hegyek és földek, személyek és csalódások, öröm és bánat. Ha belegondolok, néha milyen nehéz átélni barátainkkal egyhetes sorolódások nélkül, be kell, hogy váljam, a ti teljesítményetek figyelembe méltó. A legszebb pillanatok közé tartozik életetekben gyerekeitek, lányaitok megszületése, akiket nagyon akartatok. Bár nem tudom, hogy mi hárman megérdemeltük-e mindig ezt a gondoskodást, szeretetet, amit kaptunk tőletek, de erről inkább nem beszélek. Szívünkben élnek emlékeink és élményeink, míg titeket érintenek, drága szüleink. A sebes térdünk, a letörölt könnyek, ahol törődtetek velünk és békítettetek, ha összevesztünk. Egy biztos, akartatok minket, és ezt ma is érezzük. Életünk végéig hálásak vagyunk ezért. Biztos nem voltatok megkímélve a komolyabb gondoktól sem, de miért is lettetek volna? Betegségek nem csak gyerekeiteké, melyeket félelemben éltetek meg. Anyu, téged nem kerültek el az első szerelmi csalódásaink, és minden gond, ami egy lány szívét lelkét nyomja. Neked ezt háromszor kellett átélni. De mindig támaszunk, tanácsadók voltál, köszönjük. Apu, te a munkádban elért sikereiddel példát mutattál lányainak, és tanácsaiddal segítetted utunkat a nemzetős életben. Hálás köszönet mindenért. Mindkettőtökről elmondható, hogy olyan társat kapott, amilyet akart. Te, apu, olyan nőt kaptál, aki alkalmazkodott hozzád, és melletted állt mindig. Még ha néha úgy is tűnt, hogy alkudnod kell, és céljaidról le kell mondanod. Te, anyu, olyan társal élhet, aki megértéssel áll irántad, és ketteléseid iránt. Mióta elmentetek nyugdíjba, bepótolhatjátok azt az időt, amikor nem volt egymásra sem ketteléseitekre idő. Most mindenre jut idő és mód is. 4 unokátok már felnőtt. A 3 idézőjelben kicsi unokák még elvárja a nagyapá és a nagymama gondoskodását. Nem beszélve a 2 dédunokáról, akik bárányozzák a dédi és dédi nagyapa életét. A surlódások, nézetkülönbségek csak addig tartottak, míg meg nem beszéltétek, és közös nevezőre nem jutottatok. Mindenről beszélhettünk veletek, nem volt köztük tabu és előítélet. Mindig a józan év győzött. Az 50 éves házassági évfordulótokon őszülő fejjel meghatottan idézitek fel a leghibb pillanatok, gyermekeitek, unokáitok, dédunokáitok szeretetek körében. Megelevenedik a múlt, mosolycsal az arcotokon a sok szép meghitt perc és boldog órák. Ugyanakkor a nehézségek hallatán szemetekben könycsillog, hiszen ma csak nem történelemi időszakot ölelnek fel az együtt eltöltött évek, jóban, rosszban, egyaránt. Ti már elmondhatjátok a költő szavaja. Már vénülő kezemmel fogom meg a kezedet, már vénülő szememmel őrizem a szemedet. Nem tudom miért, meddig maradok még neked, de a kezedet fogom, és őrizem a szemedet. Kívánom, hogy még sok-sok éven keresztül legyetek egymásnak segítő és szeretőtársai. Ennyi a munka. Az új soron a nők a nagy többségben. Jó lenne, ha az apu lenne, aki megvédje. Jó
Valóban, nem bánom, mondtam, gondolatokat éljétek, mint csak a próbálkozom. Írtam egy verset, írtunk közösen. A park gyűrűi emlékeznek. Sziklának falában, mély repedéseiben, folyónak árában, mocsarak szélében. Vagy bársonyos parkok tündéri háztáján, dombokon, völgyekben, vagy mélyen a hegyháton. Mindenütt ott vannak, madarak a lógjában, dugvást, fészket raknak. Szegénynek, gazdagnak, árnyékot juttatnak, víznek megóvójuk, tüdejük kutatnak. Megannyi tündöklés, alázat, csodálat, a szem ettől szedvet tanban nem is láthat. Annyi az ereje, szerepe, hatalma, alacsony bokornak, vagy az összes falnak. Van azonban titkuk, nem is akármilyen, bezárta a gyűrűbe, így legyen megvédve. Két gyűrű köztében egy év szorul vele, innen árulkodik, mikor milyen volt alaga, levele. És ha egy kicsit most még jobban hallgassuk a csendet, megtudhassuk azt is, két faj gyűrűjét, miről is beszélget. Magban élet pattan, rügyrepett a falkon, így indul a gyűrűknek útja e világon. Sudár csemetékből lesznek fiúk és lányok. Fel is cseperedtek szépre, bajra, jóra, váltani készültek álmokat valóra. És mikor a gyűrűk száma lehetett csak nem kéttutatnyi, és amíg úgy igazából elkezdett az életről, és a szép felől kutatni, sudár vékony falskan akadt meg a szeme. Próbálta, betézte, kétkedő nézését ügyesen kivédte. Udvarolt, cseregett, motorodott, bizonyított magának és a nagyvilágnak. Ő a megfelelő, ő részen a párja ennek a kislánynak, a kis Katikának. A hódítás nagyharc, tele van fortéjjal, tervek tövésével, sok kellemes emlékkel. Katikának szíve egyre jobban kérte, jöjjön el a Miki, gyakrabban ő. Szerelmetes az élet, boldog, egyszerű, s vidám. Két fiatal, ha szereti egymást, s ha egymásban támadhat állnak. Élni már csak ezért is megérte, és a Katika kezét a Miki meg is kérte. Viharos sötét éjszakákon jobb, ha majd nekem is egy párom. Együtt egymásba karolva, az élet gondjával, hétköznapjaival behatolva. Mikor az ember örül, játszadozik s vidám, de gyakran a gondoktól letarolva, hazatérve minden este, úgy fáradtan, felvillanyozva, hogy megpillantsam, hozzászóljak, megöleljem, nagyon várom. Mit ér a ház gyerek nélkül, hogy legyen a házból otthon? Igazából nem okozott ez a kérdés nagyobb gondot. Ahogy a föld, a víz és a nap apró szemből életet fakaszt, úgy nem sokára ez otthonban 3 kislány vidáman időre szaladt. Meg is nőttek gonda bajjal, szépen fel is cseperedtek. Arcukon a piros posgás, derékuk mind vékony nátszál, lépteikkel együtt táncol, hajaikban szint varázsol, a napsugár mind kötéltáncos. Mint jó anyagból készült kelmek, el is keltek szépen rendre. Közben apjuk házat épít, árkot ásott, gyümölcs után falra mászott. A kertben is ám sok a dolga, kert végén a méhecskékkel együtt dolgozik, mint szolga. Anyjuk befőz, süt a házban, jusson ez az minden lánynak, tud mit adni unokáknak. Néha leülnek csendesen ketten, hogy a gyűrűket számolják meg egy a másét. Tudják ők jól, hogy éppen 50 sztendeje, ők egymásé. Az idő nagyul, meg nem állna, néha festőművész megbeválna. Ecsetet vett, fontolgatta, hajukat előbe kapta. Most ebben a meghitt csendben kaput nyílnak a lelkekben. Valóságot már az állam, szívem mélyén, így csendesen, Lilikével így kiállt. Dédi, dédapa, nézzétek ezt a szép nagy családot. Mindenki jött,
ki csak tudott, szép szót, tiszta szívet hozott. Sokan már itt nem lehetnek, testük nyugszik más berkekben, onnan ők is integetnek, csendben minden jót üzennek. Most már nem csak a család férfi népe, de minden itt levő nevében meghajolva gratulálok, szeretetet, megértést, örömet, és minden jót kívánok. Jó egészség legyen szolgálatok, Isten áldó keze rátok kívánok.